Ezt a számot András Küzi Miki testvérének nagyon-nagyon sok szeretettel a 42. születésnapja alkalmából, valamint kis családja, felesége Virginia és gyermekei Jászmin és Edith. Ezzel a számmal szeretnének kedveskedni, boldog születésnapot kívánni. Isten áldjon meg Miki, a családoddal együtt 1000 évig, boldogságban, egészségben. Legyél szerencsés, Miki testvére! Szülinapot alkalmából adjon Isten boldogságot. Csillag van az égen, mert annyi jót kívánok. Mondja az apjának: Mikikém, éltessen az Isten 100 évig, erőben, egészségben. Mert az én jó apámnál mert nincs jobb a világon. Egészséget, boldogságot, mert de kíván neked a családod. Ezt az András mondja a testvérének, a Mikinek: legyetek szerencsések testvéreim 100 évig, mert ha el kell válnom tőle, de vágyon el a nap az égtől. Erdő nincsen levél nélkül, én se vagyok a fia. Minden nap boldog legyen a családja. Nekem is de van egy álmom, hogy együtt legyen a család.